Megérkeztünk a Doboka Kft. Most épülő házához, ez egy 90 négyzetméteres csokos lakóház. A ház érdekessége, hogy ezt az alapterületet most már negyedjére építjük fel a helyiség elosztás praktikussága miatt. Hétfő reggel itt még csak egy szerelőbeton állt, és a falakat, a födémet és az oromfalakat már délután 4-re felállították és rögzítették. Utána 2 napig a tetőszerkezetet állítottuk, és mivel mondták, hogy közeledik az eső, így 1 nap alatt lefóliáztuk a tetőt. Ahogy látszik is, kifejezetten előnyös tájolása volt a teleknek, így 2 óriási ablakot rakhattunk fel a hátsó kertre. Az említett többször bevált elrendezés lényege, hogy kettéosztottuk a házat privát és közösségi funkciókra. A privát funkciók tartalmazzák a hálószobákat, a közösségi terek, ugye a nappali konyha, étkező, a szélfogót, a közös WC-t és egy kamrát foglalnak magukba. Ebben a házban 3 hálószoba van, 2 gyerekháló és egy szülői háló. Ennek az épületnek hagyományos tetőszerkezete van, ez a tetőszerkezet 2 nap alatt állt föl. Az első napon már felállították az oromfalat, amire rá lehetett illeszteni a szelemeneket, erre kerültek föl az erőre gyártott szarufák, ez így összesen 2 napot vett igénybe. A teljes tetőszerkezetet már előre gyártjuk a műhelyünkben, így nagyon gyorsan fel lehet állítani, és tető alá lehet hozni a házat. Így a lehető legminimálisabb ideig van kitéve a szerkezet a környezeti hatásoknak. A hagyományos tetőszerkezet azért előnyös még, mert ilyenkor használható marad a padlás felülete, ellentétben a szeglemezes tetőszerkezetekkel.